Üdv mindenkinek! Jön a Slalom bajnokság 5. futama. A Continental tesztpályán vagyunk Veszprém mellett. Nagyon sok nevező volt, több mint 100 fő, és a kategóriában vagyunk, ha jól tudom, 10. Jó időnk van most, bár volt eső az éjjel, úgyhogy kicsit még vizes a pálya, viszont szárad már. De lehetséges, hogy lesz még most is délután eső. Mondanak 20% valószínűséget, aztán majd meglátjuk, hogy lesz vagy nem lesz. A papírozás is meg volt a pályabejárás, tehát hogy lábbal végig lehet menni mindig a pályán először. Nagyon gyors az eleje, és az elején, közepéig körülbelül nagyon nagy tempós, hosszú nyújtott kanyarok vannak, és visszafordítókkal megspékelve, meg szalomrész. A vége felé lesz az, ahol besűrűsödik, de ismét utána lesznek ilyen nagy 180 fokos visszafordítók, és egy ilyen egysoros bólyasorra az állódik. Nagyon-nagyon jól néz ki szerintem, viszont nagyon nehéz eltalálni majd a jó ívet, hogy mi lesz, meg ki mennyit mer vállalni, mert nagy tempóval lesznek itt az elején a kanyarok főleg. Majd kíváncsi leszek, hogy milyen lesz. Hát az elején nyilván óvatosan, de aztán persze majd nyomni kell, hogyha jó helyezést akar elérni az ember. Hamarosan jön akkor majd az első, majd a tesztkör először. Megvolt a tesztkör. Az első féktávot óvatosra vettem, mert nem akartam ott semmi galibát okozni, úgyhogy azt kicsit korán fékeztem, de még most tudom, hogy pontosan hol kell, majd valami referenciapontot kell találnom. Úgy jó tempós a pálya, főleg az eleje, ezek a gyors, nyújtott, jobbos, balos kanyarok, majd a nagy visszafordítókat. Néztem, hogy 2-esbe, 1-esbe melyik a jobb. Valószínűleg itt a legvégén, ahol a 180-as visszafordítók vannak, azokat 1-esbe kell venni. Illetve a végén túltoltam az, amikor az utolsó bólyasorra ráfordító, mert azt korábban néztem, hogy azt jó ívből kell rávenni, de nagy volt a lendület és nagyon tolta az orrát, úgyhogy azt nagyon ott sokkal jobban le kell lassítanom, hogy beforduljak oda rendes ívbe. De amúgy jó volt a pálya, úgyhogy várom az első kört. Az utcai gumik sajnos még az utcaiak, a PS4-es, a Michelin-től, úgyhogy nem jött meg sajnos, amit szerettem volna.
úgyhogy az első, én jó esetben a harmadik helyet célzom meg, aztán ha jobbra sikerül, akkor örülök neki, de a harmadik azt azért szeretném mindenképpen elcsípni, és esetleg minél jobb helyezés még fölötte. Na majd meglátjuk, hamarosan az első kör. Igen, sajnos hiányzik a kör többi része, ugyanis a GoPro SD kártya hibára hivatkozva leállt. Ezt később egy igen mély szakmai tudást és tapasztalatot igénylő eljárással, a kivesz-visszarakkal orvosoltam, és már működött is tovább. Viszont ez a váratlan fordulat úgy megzavart, hogy el is felejtettem az összegzést elkészíteni. Szóval az első mértkör nem sikerült olyan jól, rögtön az elején megindult a segge a hosszú egyenes előtt, és így viszonylag sokat vesztettem, mert ezt a hibát a következő fékpontig végigvittem. Az első rész a pályának ezt leszámítva nagyjából jó volt, bár még viszonylag óvatos voltam, de az egyik visszafordítónál, amiről már nincs felvétel, túl korán gyorsítottam ki, és bele kellett fékeznem, hogy bóját ne vigyek el, ott talán 1,5 másodpercet is vesztettem. Ezekre a hibákra oda kell figyelni a második körben. Túl vagyunk a második körön, ez sokkal jobban sikerült, mint az első, jóval türelmesebb is voltam. Az elején sem rontottam el, itt rögtön az elején ugye megindult a hátulja az első körbe, és a hosszú egyenesnél már eleve ott sokat vesztettem, illetve a végénél sokkal korábban fékeztem, most kis féket adtam be, hogy utána egyenesen tudjak beesni abba a 3 bólya közé, és akkor utána egy erős fék kell le. Párszor úgy megindult a segge, de kényelmesen lehetett így azért korrigálni rajta, úgyhogy nem volt szerencsére probléma. És hát talán ott rontottam még, amit érzek, és lehetne még javítani, ahol ezek a nagy visszafordítók vannak a végén, ezek a 180 fokos fordulatok.
még most is sokkal türelmesebb voltam már, meg ugye múltkor nem raktam vissza egyesbe, talán rögtön a legelején abba a 90 fokos jobbos ráfordítóba. Most már visszarakom, mert látom, hogy egyszerűen kell. És volt azt hiszem talán egy, vagy lehet, hogy két helyen is, ahol kicsit korábban adtam a gázt, és így torta az orrát, és nem voltam elég türelmes. De szerintem ugye a többi az úgy nagyjából utána, meg ugye előtte rész is azért jó volt. És még ezt szeretném megjavítani, és akkor meglátjuk, hogy mi lesz elég. Most ezzel a második körben, így az első helyre volt jó ebbe a futamba. Most összetettet is még így vezetem, de a harmadik kör lesz a döntő úgyis, hogy mi lesz a végeredmény valójában. Na most még egy kis pihi, aztán majd jön az utolsó forduló. Vége a harmadik futamnak. Sajnos nem sikerült ez annyira jó, mint ami második volt. Több helyen rontottam is, jóval le kellett fékeznem, az egyik ilyen nagy visszafordítón, ahol a szűk részre kellett menni. Ott majdnem egy bolyát el is vittem, úgyhogy ott eleve gyorsítottam ki, majd itt a vége felé megint többet rontottam ezeket a nagy visszafordítóknál. Meg főleg azt hiszem a bejáraton az, ami 90 fokos jobbal indítunk oda befelé. Úgyhogy éreztem, amikor beértem a célba, ja, meg az utolsó bólyasorba is. Azért vissza is váltottam egyesbe, mert annyira belassultam, hogy be kellett fékeznem. Valószínűleg a végére túlmelegednek az első kerekek, tehát itt is érzem, hogy azért túrja az elejét. Nagyon ortolós tud lenni akkor, és ezzel akkor fel is hevül, és akkor már utána nem is tapod annyira. Na a lényeg, hogy látszik a táblázaton, 1.58 valamit mentem, tehát hogy 2,1 másodperccel elmaradtam a második körbe futott legjobb időmtől. Most ez a kérdés, hogy aki az első helyen van, őt lehetséges, hogy átsorolják egy másik kategóriába, viszont ha most már én vagyok az első helyen, akkor már megtörtént. Tehát nem tudom, a lényeg az, hogy én nem tudok pontosan semmit, vagy első, vagy második helyen végeztem így ebből a szempontból, mert lehet, hogy valakit átraknak egy másik kategóriába. Nagyon jó volt a nap, jó volt a pálya, nekem nagyon tetszett, ez jóval gyorsabb volt, mint, hát azt mondom, hogy a Hungaroring után ez volt a másik leggyorsabb. De azt is tetszett benne különösen, hogy annyival jobban
a technikára is kellett, tehát hogy vezetési technikára is figyelni, hogy nem nagyon ezek voltak, hogy itt egyenesbe fékezzel, befordulsz, kigyorsítasz és a többi, hanem rendesen voltak kanyarban lévő fékezések, ahol azért mindenkit jobban igénybe vesz, akármilyen autóval van, akár első kerekes, akár hátsó kerekes, akár elő van a motor, vagy bárhol. Ez a kanyarban való fékezés, kikönnyül a hátulja, indul a segge, vissza megfogni. Nyilván attól függ persze, hogy ki milyen vezetési stílusa, meg ki milyen bátran ber bemenni, de nekem nagyon tetszett ez. Tehát ezek egy gyors része is volt, azok az elején, amikor 3-asig is felváltak, nem néztem pontosan, most csak tippelek, hogy 130 fölött is mentem, lehet, hogy 140-et is értem, nem tudom, de 130 szerintem megvolt, és akkor utána egy gyors balos, egy kis fékkel, és utána meg beesni nagy fékkel, majd a nagy jobbos a határon végig, be a kapuba, utána egyből szlalom megfékezni. Tehát nekem nagyon tetszett, tök jó volt szerintem, hogy ezt ilyen jól kitalálták ezt a pályának a vonalát, hogy amit itt megkaptunk, azt abból egyet kihoztak. Jó időnk is volt, ahogy említettem, még reggel, éjjel esett az eső, vizes volt, de gyakorlatilag a tesztkör után már az első mérkőzők már száraz pályán mentek. Nagyon meleg is volt, szerintem, ezt sem néztem pontosan, de ilyen 34-5 fok is szerintem lehetett. Aztán a harmadik körre már megjöttek a felhők, eső nem volt semmi, de legalább egy kis szellő, meg nem volt ez a tűző napsütés, úgyhogy kicsit jobban lehetett már bírni utána. De jól sikerült így szerencsére, és jó volt ez a nap is. Nem gondoltam, hogy lehet, hogy mert beerőérezték, hogy lehet, hogy lesz eső 20%, majd 2-től, és akkor az megint megkavar mindent. Ezek ilyen vicces esetek, hát kinek vicces, hogy mivel lehet számolni, mivel nem, de ez is ilyen kaotikus, vagy így megkavarhatta volna így akár az erős sorrendeket, de így most mindenki száraz pályán tudott menni végig, úgyhogy jó volt. A következő futam szeptember 11, Kiskunlachháza, és akkor majd ott találkozunk ismét. Na pápá!